Nagy szeretettel üdvözöljük a kedves vasnyugat nézőket és hallgatókat. 20 nem tudom hányadik adás alkalmából, de most nem is ez a lényeg, hanem hadd üdvözöljem kollégámat, itt Varga Ákost is a stúdióba. Sziasztok, hello! Akivel ugye volt egy kettő vállalkozásunk is ebben az évben, hogy tematikus filmekkel foglalkozunk, még januárban foglalkoztunk adaptációkkal, júniusban pedig autós filmekkel. Igen. És akkor, mivel láttuk, hogy ez egy Ákos szavaival élve nyúlüreg, eléggé sok a film, ezért ketté vettük, és most befejezzük elsősorban az adaptációk témáját egy második résszel. Igen. Úgyhogy vágjunk is bele szerintem. Igen, de most fogunk minden adaptációról beszélni, ezt megígérhetjük. Tuti. Azt sem titok, hogy ti most már láthattátok, vagy hallottátok elsősorban az Enyedi Ildikóról szóló kisadáskánkat. Még mindig annak a hatása alatt vagyunk. Igen, ez hogy igazából még pár órája történt így a mi idővonalunkon. Ja. Na, akkor én voltam felvezető, akkor kezdesz, vagy kezdjek? Kezdhetek akkor. Jó, én. Akkor figyelek. Akkor maradjunk a könyvadaptációknál, ugye nagyon régen volt az adás, kicsit elevenítsük fel, hogy több adaptációról fogunk beszélni ebben az adaptációs adásban. Felosztottuk kategóriákra, könyvadaptációk, színdarabadaptációk, nem tudom mik vannak játékadaptációk, sorozatadaptáció, filmben. És akkor most a könyvadaptációkról beszélünk egy kicsit, egy-két filmet érintünk, lehet, hogy csak ilyen érintőlegesen. Én például most ilyen érintőlegesen kiemelném, ha jól tudom, még a Kisasszonyokról nem beszéltünk. Nem, arról nem. Nem én vagyok a téma szakértője, mert azért a Kisasszonyoknak nem mi vagyunk a célközönsége, de például a legutóbbi a 2019-es Greta Gerwig-es adaptációt, azt én mindenképpen kiemelném. Én a 90-es években készült Kisasszonyokat láttam még azon kívül, hogy ugye a Winona Ryder, igen, a Winona Ryder a főszereplő, meg hát ugye Christian Bale alakítja ott a Laurit. És ahhoz volt csak egy ilyen összehasonlítási alapon, de nem tudom, hogy tudjátok-e, de hogy igazából ebből szerintem ilyen 30 adaptáció biztos van belőle anime, brazil adaptáció, sorozat adaptáció, ilyen adaptáció, tehát minden, de szerintem az egyik legtöbb adaptációt megélt ilyen forrásról beszélhetünk a Kisasszonyok kapcsán, ugye ez Louisa May Alcottnak a regénye alapján készült, és talán a legnagyobb újítás a Greta Gerwignek a legutóbbi filmre vitelbe az volt, hogy kicsit így megtörte az idősíkot, az idővonalat, nagyon szépen ugrált szerintem ilyen nagyon autentikus módon, néha így kicsit gondolkodnod kellett, hogy ez hol is játszódik, mennyi idő telt el, vagy hol mi van, illetve a karakterek szerintem iszonyat jók. Ugye a Greta Gerwig ugyanúgy a Joe Marchot tette meg főszereplőnek, nyilván mert ő a főszereplő, de hogy a Florence Pugh karaktere, az Amy, az nagyon nagy szerepet játszik a Greta Gerwig adaptációban, és konkrétan ő így hát lopja a sót abban a filmben. Hát ugye Florence Pugh amúgy is, tehát talán ezzel tűnt fel így igazán a mainstream filmekben, és nagyon-nagyon jót tett ennek a filmnek szerintem az, hogy teljesen máshova, nem is a hangsúlyt máshova helyezte, hanem így más is kapott reflektorfényt ebben a filmben, és lásd, megint a mellékkarakterek benne az érdekesebbek, mint a főszereplő. Legalábbis nekem ez volt a benyomásom, hogy a Florence Pugh karaktere, az Amy, az sokkal érdekesebb karakter, nyilván a sorsából adódóan is, de hogy Greta Gerwig úgy változtatott ilyen apróságokat a forráson, hogy közben megőrizte azt, és hát nagyon sokan imádják ezt a filmet, teljesen jogosan, és ugye az Oscaron is nagyon sokat, hát talán nem vitt el Oscart, most próbálom visszamondani, mert 19 azért ugye az élősködők éve volt ott, de hogy ott jelölték Oscarra is ezt a filmet, de szerintem ez egy olyan modern adaptáció,
ami talán még jobb is, mint például a 90-es évekbeli, ami ugye annak idején is ilyen nagy sztárságok, mert ilyen nagyon kózi film, de ez a Kisasszonyok, a 2019-es, ez bőven ilyen ajánlható, nagyon-nagyon ajánlható mindenkinek, még aki egy kicsit ószkodik is ettől a témától, és ugye a Jó barátokban is ez egy ilyen téma volt annak idején, és emlékszem, elszpoilerezték a Kisasszonyokat, de itt vagyunk 2025-ben, és szerintem ez a 2019-es adaptáció, ez abszolút. Meg fogom nézni, mert én még nem láttam. Azért néztél így, azért nem tudtam. Én meg az eredetit láttam, vagy pontosabban az előzőt, a Winona Ryder félét, és tetszett. Holott ugye hát nem a mi világunk, hát nem, igen. De azért mégis egy megkerülhetetlen mű, és az jutott eszembe, hogy ha jól tudom, a lányom még nem olvasta el, de neki ott van a polcán a Kisasszonyok, és nagyon kíváncsi lennék, hogy majd akkor mit mond mondjuk a regényről, és utána, ha esetleg megnézi a filmet is, hogy akkor mit gondol, mert én valószínűleg nem fogom elolvasni a regényt, de csak időhiánya miatt nem fogom elolvasni a regényt. Majd egy Kisasszonyok tematikus adás. Hát jó, akkor majd igen. De érdekel, mert Greta Gerwig azért Greta Gerwig, tehát neki azért egészen jó. Ugye azóta készült el a Barbie, tehát hogy... Igen, és még vissza fogunk térni Greta Gerwigre egy téma kapcsán itt a könyvelvációknál, majd utánod. Jó. Oké, akkor Kisasszonyok. Igen. Nagyszerű. Én az érkezéssel szeretnék foglalkozni. Jó. Ha már így megérkeztünk ide a stúdióba. Ez 2016 és Denis Villeneuve egyik filmje. Azért mondom így, hogy egyik filmje, mert azért az mindig esemény, amikor Denis Villeneuve-nek filmje jön ki. És ez a 2016-os évben jelent meg. Itt egy novella adja egyébként az eredetét a filmnek. Igen. Ez a Ted Chiang Story of Your Life, az életed története az apropója. Egy kicsit, nem is olyan kicsit, azért változtatott nyilván a film szövete az eredeti történeten, de egy nagyon érdekes alkotás, ami csak a felszínen szól arról, amit elsősorban látunk, mert tulajdonképpen, ha lehet azt mondani, ez egy ilyen nyelvészeti mű. Tehát az emberek, tehát a Földön élő emberek egymás között való kommunikációja és az idegen lények kontra emberekkel való kommunikációnak a boncolgatása, amiben szerintem, hogy a főszerepet játszó Amy Adams egész jó. Tehát nagyon jó. Élet egyik legjobb alakítása konkrétan. Így van, és egy több rétegű filmről van szó, aminek az allegóriáját talán pont az adja, hogy és most is, hogy mennyire aktuális, hogy elbeszélünk egymás mellett, ha egy kicsit magasabb szintre emeljük, tehát hogy maguk a nemzetek is elbeszélnek egymás mellett, és nem feltétlenül azért, mert más nyelvet beszélnek. És egy kicsit ezt is sugallja, ez a sugalta már 2016-ban. Ugye idegen űrhajó érkezik a Földre, vagy űrhajók, szerintem több is, vagy a Föld több pontján. Igen. Így van, és akkor az amerikai változatban úgymond szólnak ennek a nyelvész hölgynek, akit Amy Adams játszik, hogy meg kellene fejteni ezeket a nyelvi rejtjeleket, amikkel kommunikálnak a földön kívüliek. Először visszautasítják, aztán utána mégis hívják, hogy hát menne ő, mert akkor neki ott meg kell jelennie. Ugye azért utasítják vissza, mert ő nem engedik oda, de aztán később mégis szükség lesz rá, és akkor belép a képbe a Jeremy Renner által játszott karakter, meg a Forest Whitaker, ugye a katona, tehát, hogy mindenféle, hogy is mondjam, munkából, foglalkozásból fakadó előítéletekkel és begyöpösödött gondolatokkal. Na, de a lényeg, hogy ezt fölveszik a kapcsolatot ugye az idegen lényekkel, és akkor kiderül, hogy egy ilyen egészen furcsa kommunikációs nyelven beszélnek egymással, aminek sikerül egy kicsit a mélyére ásni, és akkor sok minden kiderül a saját jövőjével kapcsolatban is az Amy Adamsnek. Tehát egy nagyon izgalmas történet, egyébként szépen halad előre, aminek azért lesz akár mégis megfejtése is, bár egy kicsit nyitva hagyja szerintem a végén a kifutását, mert hát mégiscsak a jövőjéről van szó. Aki azt ugye közben összejön pont a Jeremy Renner karakterével, igen, tehát ugye a saját gyerekükről jelennek meg jóslatok, tehát egy ilyen metafilm is tulajdonképpen, ha lehet így mondani. Egyébként annyi érdekesség még, hogy egy saját idegen nyelvet hoztak létre, úgymond a Villeneuve-ék ennek a filmnek a forgatása kapcsán. Tehát azt alkalmazták, egy több jelből álló kommunikációs csatornát nyitottak. Igen. Tehát ez egy ilyen,
ha lehet olyat mondani, ilyen nyelvi relativitás elmélet tulajdonképpen, amit sugall ez a film, hiszen van is ennek egyébként most nem fogom tudni megmondani azt a szót, amit erre használ a tudomány, de az a lényege, hogy az anyanyelvünk az nem feltétlenül azt határozza meg, hogy egy másik nyelven kommunikálunk, mint más anyanyelvűek, hanem az, hogy mi az anyanyelvünk, az a gondolkodásunkat is befolyásolja. Igen. Tehát, hogy más nyelven gondolkodunk, és ez a nem mindegy a filmnek a mondani valója szempontjából, hogy akkor hogyan lépünk kapcsolatba ezekkel az idegen lényekkel, mert ugye nem csak az amerikai, hanem a kínai, meg a mit tudom, melyik országban is ott van majdnem megtámadják őket, szóval. Igen, ez egy sajnos mindig aktuális film lesz. Vagy nem sajnos, mert hiába, tehát aki nem ismerni, hiába volt ez ennyire, hogy mondjam, kicsit ilyen nagyon nehéz témát sugalló, ismertető, de ennek ellenére szerintem ez egy nagyon nézhető, hát most a szó jó értelmében szórakoztató film, tehát azért nem egy ilyen ízig-vérig szerzői művészfilmet kell elképzelni, hanem azért szépen lekommunikálja a történetet, de közben nem ez a hollywoodi csihipuhi, hál' Isten. Nem. Pedig annak idején emlékszem, úgy adták el ennek az előzetesét, mintha ilyen inváziós film lenne, egy ilyen tipikus inváziós film, de hát pont az ellenkezője ez az alkotás, úgyhogy ez több rétegű. Nagyon jó, hogy van, és hát igen, ez a Villeneuve, nem tudom, ilyen hullámnak az egyik alkotás, mert ugye ez az ember nem alszik, ez így minden második évben, vagy minden évben hoz egy filmet, és akkor volt ugye az, hogy talán ez 16-os, előtte évben volt a Sicario, azelőtt volt a Fogságban, aztán ugye a 17-ben jött a Blade Runner, aztán ott volt egy szünet, mert hát rá kellett készülni a Dűnére 2021-ben, és akkor a Dűneket, tehát hogy ez az ember, ez nem normális a legjobb értelemben. Igen. Na jó, igen, tehát adaptáció, érkezés. Hát mert adaptációkkal foglalkozunk. Igen. Te jössz? Én itt nagyon rövid leszek, csak most Greta Gerwig hallatán eszembe jutott egy nagy film-franchise, amit szerintem nem érintettünk, de azért majd szólj rám, ha igen, ez a Narnia. Hoppa. Narniát azt nem érintettük. Tényleg. Igazából ez sokat elmond a Narnia filmekről, mert ez 2005-ben indult, a C.S. Lewisnak a regény folyama. Igen. És ez akkor indult, és nyilván akkor volt az időszak, amikor 2001-ben elkezdődött a Gyűrűk Urával, Harry Potterrel, ez a fantasy őrület, és akkor így megörültek a stúdiók, hogy mindenkinek kell egy Harry Potter meg Gyűrűk Ura, és felkarolták az összes létező ilyen A, B, C, D, E kategóriás fantasy könyveket, ugye így jött a Spiderwick krónikák, meg a Hitterábíti a földjére, meg nem tudom mikor, Eragon, tehát volt annyiféle fajta élmény, hogy így mondjam, és akkor a Narnia is ennek egy ilyen folyamánya. Hát nem... Ugye az első része ez az Oroszlán, a boszorkány és a ruhásszekrény, rá kellett néznem, hogy jól mondom, és azt még Andrew Adamson rendezte, aki ugye a Shrekeket is csinálta. Elég eltűnt egyébként ez a rendező. Az első két rész szerintem így okék, szerintem azok ilyen kellemes gyerekfentezik. A harmadik része szerintem nagyon nem jó, ott ugye volt egy rendezőváltás, illetve az egésznek nem is tudom, így azzal, hogy rendezőt váltottak, így megváltozott a történetnek olyan, mintha a látásmódját is elvették volna, és egy ilyen kicsit ilyen komolyabb vizekre elvesztek volna, a lehető legrosszabb módon, tehát ugye Harry Potter azt szerintem a lehető legjobb módon elvezett egy ilyen sötétebb dologra, de ez meg a lehető legrosszabbul, mert ilyen nem volt fókusz annak a filmnek. De hogy igen, ez a Pevenzi testvérekről szól, ugye, akik bekerülnek egy ilyen, vagy hát átlépnek egy ruhásszekrényen keresztül egy ilyen, mondjuk úgy, hogy fantasy világba, ahol az első rész úgy a fehér boszorkány, nagy főgonosz, eltapossa a sok-sok kis állatot, az állatkolóniát. A filmek egyébként nagyon rámentek arra, hogy ilyen látványos csaták legyenek benne, meg nagyon, tehát az akciókra mentek rá, miközben én úgy tudom, sajnos még a könyvet nem olvastam, de a könyvek azok azért kicsit mélyebb. Ez így aláírom, mert én olvastam az összeset. Akkor te az összeset? Az összeset, wow. igen, hát akkor erről tudsz mesélni. És tetszett. Igen? És nekem tetszett, és akkor ha mondhatom. Tehát
A filmek meg se közelítik. Igaz gondoltam. Meg se közelítik. Én nagyon örültem, hogy megcsinálják az adaptációt, mert kíváncsi voltam, milyen lesz mozgóképen. Én csak az elsőre mondom azt, hogy oké, hogy valamennyire oké, mert ugye mégiscsak egy újszerű, meg azért jól néz ki, meg az Aslant tök jól megjelenítik, meg mit tudom én, ugye az oroszlánt, de hát nem. Tehát jó, tehát óriási mélysége van a regény folyamnak. Aha. Igaz, hogy ilyen kis alapú kis könyvek, de az ilyen kis vastagsággal, tehát nem olyan irgalmatlanul hát sok. Gyerekeknek írták. De gyerekeknek írták, igen, de bőven szól a felnőtteknek, tehát az a világ, az tényleg be tud szippantani. Sőt, én úgy emlékszem, hogy annak idején volt ennek egy sorozat változata is. A BBC-n, és azt is láttam. Na, az ott a legelső, azt láttam, igen. Jött aztán a könyv, és akkor most utána ezek a filmek. De hát, hogyha össze kell hasonlítani a háromból, ez a legrosszabb. Sajnos ezek az utóbbiak, szerintem. Könyvek azok jók, azt tudom ajánlani, hogy azt hát lehet, olvasni. Rávettem magam, csak ilyenkor már nem szeretem elolvasni, amikor már láttam a filmet sajnos. Hát de olyan, mint egy másik világba csöppennél. Aha. De tényleg. Jó, figyelj, lehet rávettem magam. Azt ugye elfelejtettük mondani, hogy az önmagában, és javíts ki, ha rosszul mondom, az alapkoncepciójának az egésznek, hogy ez a második világháború alatt játszódik, és egy olyan a testvérek, akikről szól, azok, ha jól emlékszem, elszakadnak a családjuktól, nem? És akkor egy ilyen nevelőnél vannak, nevelőszülőnél. Tehát, hogy önmagában ez is egy ilyen nagyon tragikus nem tudom, ilyen traumára épül a gyerekeknek, és akkor erre hozza be a fantasyt, és ez így szerintem egy nagyon jó kombo, és gondolom, hogy ez a könyvben jól működik. A filmben az inkább ilyen hollywoodi meseszerű ízé, hogy átlépnek a fantasybe, és hát minden szép és jó. Oké. A zenét kiemelném, Harry Gregson Williams zenéje szerintem csodálatos, az utolsó jó zenéje a zeneszerzőnek, és még annyit, hogyha már Greta Gerwig, ugye azt már talán pont a Mari Dorottyás adásban így említettük, hogy a Greta Gerwig csinálja a Netflixre. Éppen most is forgatja a Narnia filmet. Az új adaptációt. És ez úgy lesz elvileg a Netflixen, hogy ez moziba is kerül világszinten, és IMAX-re is forog, ami durva, tehát egy Netflixről beszélünk, mindig egy Netflix filmről, és a héten jött egy olyan info, hogy Greta Gerwig 6 filmet tervez. Hát az meló. Valószínűleg ez valami szívügy lesz. Igen. Hát egy kicsit így vagyok ezzel, hogy Greta Gerwig azért bízok benne, hogy ez egy tök jó ilyen blockbuster lesz, de hogy Greta Gerwig azért remélem nem erre fogja elcseszni az idejét, most ilyen csúnyán szólva. Hát azért 6 film, az nagy vállalás. Ez egy karrier. Rengeteg. Jó, meglátjuk. Tehát, hogy meglátjuk, ez jövőre fog jönni, ha minden igaz. Nehogy az legyen a Narniával is, mint a Pán Péter története, ugye azt is ugye időnként előcitálják, és igen. Még van egy kis analógia is a kettő között. Persze, igen. Hogy akkor most ez egy ilyen mindenki meg akarja filmesíteni, mert mit hozunk ki belőle. A Narnia azért egy kicsit azért, hogy mondjam, kevésbé univerzálisabb szerintem. Az igaz, de az alapkoncepció az nagyon hasonlít. Igen. Hát ennyit a Narniáról, hogy becsukjuk ezt a ruhásszeknél. Na, én meg egy olyan filmre ugrok, amiből készült 4, ezek a Bourne filmek. De jó, igen. Kihagyhatatlan Jason Bourne története. Ugye Robert Ludlum regény folyamáról van szó, ahol egyébként az első 2, de lehet, hogy 3 is, az nagyon hűen követi tehát ez most pont egy olyan adaptáció, ahol egészen komolyan vették az eredeti művet. Én imádom, megmondom őszintén, tehát az első 2, talán 3, hát ugye még a Rejtély, meg a Csapda, meg az Ultimátum. Na igen, ez a 3, a trilógia már, aztán a Jason Bourne, meg azóta volt valami más is. Hát azok annyira Bourne, nem. Hagyaték, örökséget akartam, de azok nem. De az első 3 az ős klasszikus. Ja. És azért szerettem egyébként a Bourne filmeket, mert hozott újat, megvalósításban, akcióban, Matt Damonnak egy olyan arcát láttam, amit addig nem. Tehát Matt Damon egy teli találat erre az amnéziás ügynökre, és piszok jó. Én nagyon-nagyon szeretem a Bourne filmeket. A Bourne filmmel úgy vagyok, például az éves szinten meg tudnám nézni mindig, és még most is releváns. Tehát még most is azt tudom mondani, hogy még biztos, hogy mutatna még újat is. Tehát nagyon-nagyon-nagyon jó.
Na, az a lényeg, hogy 2002-ben készült az első, ugye az volt a rejtély, aztán a csapda jött 2004-ben, az ultimátum 2007-ben. Tehát gyakorlatilag itt 5-6 év alatt lement egy olyan sorozat, amit nagyon-nagyon várta a világ moziközönsége is, mert nagyon nagy siker volt, és egy kicsit más megvilágításba helyezte ezt a kémvilágot, ha lehet így mondani. Ezt azóta ugye csomó kémfilm készül, mert a kémfilmeket is most már orbaszájba csinálják. Hát éves szinten nem tudom, mennyi kémfilm jön, és akkor még a sorozatokról nem is beszéltünk. De hát egy Jason Bourne film az viszont megkerülhetetlen, és nagyon sok filmnek lett az alapja, ami aztán ebből nőtt ki. Tehát egy korszakos klasszikus, ha lehet így mondani. Nagyon szépen van összerakva, nagyon szépen van forgatva, vagy pontosabban fényképezve, tehát az operatőrileg is nagyon pazar, a zenéje, sláger. John Powell, igen. Eszméletlenül jó, és ha már a technikánál vagyunk, a vágás technikája. Hát tanítani. Tehát az és nem csak az akciójelenetek, minden, de egyébként... Hát, hogy össze van fűzve a film. Nagyon pörgős, izgalmas, jó, és hát mondjuk, akkor még hol volt John Wick, de ugye ebben a filmben abban is mérföldkő, hogy milyen akciószekvenciákat alkalmaz. Tehát döbbenetes, hogy milyen verekedések vannak benne. Igen. És ebben is egy mérföldkő, ha lehet így mondani. Van spin-off sorozata, ha jól tudom, de én azt nem is néztem. Igen, a Dreadstone. Tehát... Magyarországon forgatták. És úgy hallottam, hogy egy kicsit a jövőbe is tekintsünk, hogy fel akarják támasztani, és ráadásul Matt Damonnal akarják feltámasztani, hogy mennyire működne, nem tudom. És nem kellett volna. 55 éves Matt Damon. Tehát most már azért nehéz lenne, főleg, hogyha több filmben gondolkodnak. Tudni kell elengedni a dolgokat, én azt mondom. Volt sokáig ugye egy olyan film ötlet, ami majdnem megvalósul Justin Lin rendezővel, ugye ő volt a Halálos Iramban sok filmnek a rendezője, és ő egyébként egy tök ügyes iparos, hogy az ő vezényletével lett volna egy olyan film 2015 környékén a Jason Bourne helyett, hogy a Kate Bourne, vagy hát érted, tehát a Matt Damon meg a Jeremy Renner egy filmben. Ja. De szerintem a Jeremy Renner a filmnek nem volt akkor a hagyatéka, hogy úgy mondani. Tehát nem volt kultusz annak a filmnek, az így jött, és elfelejtette mindenki. Nem, a Jason Bourne az Matt Damon. Matt Damon és Paul Greengrass. Paul Greengrass a másik, harmadik, ugye az a Doug Liman igen, az első. De azért valljuk be, ha nem jött volna Paul Greengrass, akkor szerintem a Bourne kevésbé lett volna ekkora kultusz. Tehát a Paul Greengrass-szel lett a Bourne egy mérföldkő az akciófilm történetben. Tehát nem lett volna Bourne, hát most csúnyán mondva megint, nem lett volna ennyire elcseszve a 2010-es éveknek az akciófilm áradata, mert az összes akciófilm azt szűrte le a Jason Bourne, vagy a Bourne filmekből, hogy ha ilyen nagyon gyorsan van vágva és rángatjuk a kamerát, akkor el tudjuk rejteni a színészt, és nem kell oda a színész, hanem akkor ilyen böszme akciójelenetet tudunk csinálni. Lásd az elrabolva filmek, legalábbis a második, harmadik része, meg minden, ugye a James Bond, a Quantum Change is aztán erre ment rá, hogy ilyen Jason Bourne-os legyen, tehát már a nagyobb franchise-ok és IP-k erre mentek rá, hogy olyan legyen, mint a Bourne, mert most az a divat, és a Greengrass hozta ezt, amit te is mondtál, ez a kézikamera, gyorsvágás, ilyen hiperrealista élmény, nyers erőt áraszt az egész, és tehát nagyon, én is, nekem ez olyan, hogy egy pár évente én újra nézem ezt a trilógiát, és tényleg nagyon-nagyon jó, és még úgy is, hogy egyre jobban öregszik, ahogy ugye jönnek a technológiák a világunkba, az új technológiák, ez meg konkrétan ugye arról szólt, hogy mindenféle dologgal lehallgatnak, figyelnek, és hogy hát ez is sajnos olyan, hogy mindig releváns lesz. Így van. Jó, tehát akkor Jason Bourne. Jó. Tehát a Bourne filmnek. Te jössz? Nézem közben az időnket, hogy mennyi van még, de akkor egy megkerülhetetlen dolgot mondanék, a Sherlock Holmesról nem beszéltünk, mint jelenségről. A mozgóképen. Hát igen, ugye Sir Arthur Conan Doyle-nak a karaktere. Sherlock Holmes mindenki ismeri, mindenki tudja, hogy ki ő, mi ő, a világ legjobb nyomozója a Batman mellett. És hát
volt egy időszak, amikor Sherlock Holmes ilyen nagy divat lett, hogy hozzányúljanak, és ez a 2010-es évek eleje, amikor ugye elkezdte Guy Ritchie Hollywooddal, így egy kicsit más színen feltüntetni a Sherlock Holmes-t. Sherlock Holmes ugye nem egy akcióhős, ő egy nyomozó, aki ilyen autisztikus jellemmel, ilyen introvertált, antiszociális személyiséggel, és Watsonnal, a társával megoldják a rejtélyeket. Én olvastam jó pár novellát és különböző történetet a Sherlock Holmesból, illetve angos könyveket is nagyon szeretem. Sőt, egy időben átvett aztán Fekete Ernő a Sherlock Holmes angos könyveket, aki ugye a Guy Ritchie filmekben a Sherlock Holmes, Robert Downey Jr. magyar hangja. Milyen jó, hogy ezt így tudják. És igen, tehát hogyha már a Robert Downey Jr. az ő szereplésével készül 2010-ben, ha jól, 2009-ben, bocsánat, az első Sherlock Holmes film, ami ugye Robert Downey Jr. volt a Sherlock Holmes, és a társa Watson pedig Jude Law. És Guy Ritchie a rendező, és amikor ezt annak idején emlékszem, megtudtam, hogy ez Guy Ritchie, Sherlock Holmes rendes, Robert Downey Jr. a főszereplő, hogy ez, úristen, mi lesz? És az ember úgy elképzelte, hogy Guy Ritchie stílus Sherlock Holmes, hogy ez nagyon menő lesz, és őszintén én szeretem ezeket a filmeket, de nagyon távol áll a Sherlock Holmes világától, mert azt erre is rámondható az, ami a Narniára, hogy hát már Hollywood, akkor látványra mennek rá, és akkor Sherlock Holmesba csinálnak egy akciófigurát, egy ilyen, akkor volt ugye a nagy vasember debütálása Robert Downey Jr.-nak, egy ilyen vasember 2-t csinálnak a Sherlock Holmesból, és jól lát neki egyébként, de hogy nem hozza azt a Sherlock Holmes feelinget, vibe-ot, amit az ember elvár egy Sherlock Holmes-tól. Megvannak a kis toposzok, amiket hoz a film, de önmagában szerintem Sherlock Holmesként elbukik, Guy Ritchie filmként immelámmal a szerzőisége megmutatkozik, és egyébként ott nagyon jó a film, tehát amikor vannak ilyen, nem tudom, úgy mutatják be ugye az észjárását a Sherlock Holmesnak, hogy kameramunkával és lassításokkal, azt szerintem egy nagyon szép hozzáadott érték, illetve a filmnek a látványvilága is szerintem nagyon jó, de úgy ilyen nagyon ilyen, hogy mondjam, ilyen hollywoodi az egész. Hans Zimmer zenét még kiemelném, azt szerintem egy üde színfoltja ezeknek a filmeknek, és sose készül a harmadik rész. Tehát ugye nagyon nyitva hagyták ez az ördögkutya történetével a filmet, de hát sose fog már elkészülni valószínűleg, mert mindenki már öreg. Én egy csomó mindenben egyetértek veled. Egy dologban, hát nem azt mondom, hogy nem, csak más a hozzáállásom. Én ezeket mind hogy is mondjam, hagytam, hogy vigyen magával. Megbocsátottam, kerestem a szót. Tehát megbocsátottam a Guy Ritchie-nek, hogy ez ilyen, most az ilyen jobban ilyen Guy Ritchie, és szerintem, ha egy csomó olyan művet tudnék mondani, amihez nem illene, és nem passzolna, és nem kellene, hogy hozzányúl, ehhez nekem passzolt. Igen. Tehát én úgy volt, engem nagyon szórakoztatott, és nem zavart az, hogy olyan toposzokat rombol le ezzel a megvalósítással, amit az ember a saját olvasmányaiból, meg a régi BBC sorozatokból, meg mit tudom én, fölépítettek. Úgyhogy nekem egy üdes színfolt volt. Az első sokkal jobb, mint a második, itt is. Hát szerintem. Igen. Ami meglepetés volt számomra a Jude Law, hogy Jude Law volt a Watson. Igen, tehát az egy nagy meglepetés volt. Ja, úgyhogy ennyi igazad. De egyébként igazad van, csak én ilyen szemet hunytam ezek fölött. Jó, én is egyébként, tehát én csak azért mondom ezt a negatívumot, mert én is szeretem ezeket a filmeket, és tényleg ez is olyan, hogy ilyen leülsz, és itt tök jó szórakozol, bármikor megnézed, csak most mint adaptáció szinten beszélek róluk, hogy úgy szerintem ez egy bukta, mert abszolút ez egy ilyen alternatív verziója a Sherlock Holmes. És szerintem ez inkább a jó szó, hogy alternatív verzió. Ez is egy Sherlock Holmes, de ez egy ilyen alternatív. A Guinness Rekordok könyvében benne van, hogy a világon a legtöbbször megfilmesített bármiben, sorozatban, filmben, kisfilmben, akármiben karaktere, az Sherlock Holmes. Hát, igen. Tehát, hogy azt nyomtak a legtöbbet. Igen.
Tehát, és pont erre akartam még rákapcsolni egy mondattal, hogy ugye 2012 környékén aztán jött a BBC is, Sherlock Holmes is, a Sherlock, amiben pedig ugye Benedict Cumberbatch és Martin, nem Short, miért akartam Shortot mondani, Martin, mindjárt eszembe jut, ide nézek oldalra, Martin Freeman. Igen. Tehát ők ketten voltak a főszereplői, és az volt ugye a csavar benne, hogy a modern Londonba, a mai Londonba helyezték el ezt a figurát, és ez már egy klasszikusabb Sherlock Holmesos, mind a mellett, hogy tényleg egy modern világban játszódott, de sokkal inkább az a Sherlock Holmes, akit ismerünk a könyvekből. Hát igen, Andrew Scott, mint Moriarty. Hát ugye ott indult az Andrew Scott, meg a Benedict Cumberbatch. Mindig kiugadunk Andrew Scottnál, mert egy nagyon jó rendező. Igen, az origó. Rendező, színész, igen. Jó. Akkor én egy olyan filmre ugrok, ami agyon van már beszélve, mert milliószor joggal elemezték. Ez a Nem vénnek való vidék 2007-ből. Nekem is. Cormac McCarthy regénye, aki azért a kortárs irodalomnak egy megkerülhetetlen alakja. Igen, és bocsánat, hogy szabad vágok, Nemes Jeles László most fog egyik regényéből filmet csinálni. Tessék, ezt nem is tudtam. Na, ez még ugye az a film, amikor még a Coen-tesók, már ilyenekről beszélhetünk, amikor még a Coen-tesók együtt filmeztek, mert ugye most egy kicsit neki kétfelé ment az útjuk, vagy legalábbis úgy tűnt, hogy Joel Coen ezt a filmet 2007-ben készítette el, No Country for Old Men címmel, ami egyébként egy Yeats idézet, tehát a Yeats Hajózás Bizáncba című verse így kezdődik így. Tehát azt szerintem kevesen tudják, tehát, hogy valójában a filmnek a címe az egy Yeats költeménynek az első sora. De jó, abszolút passzol egyébként a történethez. Ugye ez volt az a film, amelyért Javier Bardem Oscar-díjat kapott, teljesen joggal, tehát egyszerűen hátborzongató, tehát most is borsózok a karakterétől, tehát zseniális. És a történetről pár szó, ugye, most ha magát a történetet nézzük, amikor ugye semmi truváj. Millió olyan film készült előtte is, meg utána is, hogy pénzzel teli táska, megtalálják, többeknek kell ez, és akkor elindul az üldözés, lövöldözés, sok halott, bosszú, de minden klasszikus, de ahogy ehhez hozzányúltak a Coen-tesók, tehát hogy ahogy ez kivitelezésre került, az valami zseniális. Minden egybe van ebben a filmben. Igen. És tulajdonképpen amit meg különösen sugall, és nagy hangsúlyt helyez rá, ugye ami a sok Coen filmben ott van, ugye a véletlennek, a szabad akaratnak, a végzetnek mekkora súlya van tulajdonképpen. Tehát ugye az mozgat nagyon sok mindent. Ugye hogyha nem menne vissza ugye a karakter, mert ugye először ott hagyja a haldoklót, és akkor ugye visszamegy a Josh Brolin figurája. Igen, ugye, és amikor akkor, már mindenki meghalt. És azzal indul a balhé, tehát hogyha nem menne vissza, igen. Tehát hogy ezek a végzetes történet, végzetes dolgok, és akkor azzal indul el tulajdonképpen ez az erőszak orgia, mert egy kicsit az is. Operatőre Roger Deakins. Igen, a világ egyik legjobb operatőre, ha nem a legjobb. Fenomenális. Ami külön érdekessége még a filmnek, nem tudom, hogy ezt megfigyelte, de mennyire tudod felidézni, hogy alig van a zene. Szinte nincs is, szerintem csak a stáblista alatt van a végén. Szinte semmi, igen, tehát azok a csöndek, azok csöndek. Igen. Tehát ezzel is gondolom azt akarták elérni, hogy főleg amikor a Chigurh, tehát a Javier Bardem karaktere. Kétlábú járó ördög. Akkor olyan csöndek vannak ott, és az, ha most ott zene lett volna alatta, nem biztos, hogy annyira hatásos. Igen. Tehát ezzel szerintem sokat nyertek a rendezők, tehát tehát azok a kivégzések, meg azok a kihallgatások szinte, amikor ott a sivatagban ugye a kis boltossal beszélget. Az egyik legjobban felépített ilyen feszül. Az eszméletlenül jó. Méltán ismerte el a Filmakadémia is, 4 Oscart kapott. Igen. Egyébként a Javier Bardem mellett ugye kapott még 2008-ban 3-at. Ez itt a legjobb filmet akkor, nem? Hát most nem tudnám. Szerintem nem tudnék megesküdni rá, de szerintem elvitte a legjobb filmet is. És azóta is egy hivatkozási pont, tehát hogyha az előző filmnél azt mondtuk, hogy meg a Bourne filmeknél mondtuk azt, hogy egy hivatkozási pont lett tulajdonképpen az akciófilmek skáláján, igen. Akkor a Nem vénnek való vidéket is oda sorolhatjuk. És az tipikusan egy olyan film egyébként, amit
nagy szeretettel és bátran merünk ajánlani a nézőknek, aki még nem látta, ha még van olyan ember egyáltalán, és keblére ölelte a kritika is. Tehát igen. Azért azok a zseniális filmek, amikor úgy csinálsz egy, ha nem is klasszikus közönségfilmet, amit maga a filmművészet felkent papjai, ha lehet így mondani, meg az hozzáértő emberek is elismernek, és szuperlatívuszokban beszélnek róla. Mert ez egy olyan film. Hát, nem vénnek való vidék. Igen, közben megnéztem, hogy elvitte igen a legjobb filmet 2008-ban. Talán adaptált forgatókönyvet is. Igen, úgyhogy, de igen, tehát ezt pont akartam mondani, hogy én olvastam a könyvet is, és szinte ugyanaz, tehát, hogy ez tényleg az adaptáció, ami talán 2 szálat hagyott el belőle, azt hiszem. Hát erre most nem emlékszem pontosan, de hogy... Valami olyasmit olvastam, mert én a könyvet nem olvastam. De hogy amikor én olvastam a könyvet, akkor így ugye Cormac McCarthy-nek amúgy a stílusa így mindig igazodik a témához, és ilyen nagyon ilyen szárazan, ilyen nem is tudom, ilyen szikáran ír, és az a szikárság az nagyon átjött a filmbe is, meg ezek a rövid tőmondatok is vannak a könyvben, és ezek nagyon-nagyon ilyen tehát nem tudom, hogy van-e tökéletes, vagy biztos van még ilyen tökéletes könyvadaptáció, de hogy ez tényleg lefesti azt, ami a könyvben van, és hát még szerintem tovább is ment azzal, hogy például ott a filmben ott van egy Javier Bardem, aki az egyik legjobb filmes főgonosz, mert egy ilyen megfoghatatlan entitás ebben a filmben. Tehát annyiféle szimbolikát rá tudsz tenni. Ahogy mondtad, tényleg maga az ördög. Az ördög, mert ugye... Csak őt látod. Igen, tehát az a fizimiskával. Az a gomba frizurával, és tehát, hogy a végén is, most spoiler, de ezt nem azért sok ember látta, hogy amikor a végén is ugye autóba esete leszednek a karakternek, és azt hinnéd, hogy na, most végre meghal, és akkor ugye kér egy ruhát a gyerekektől, hogy felkösse a kezét, az elsétál, és az a film vége, ugye utána még van egy beszélgetés Tony Jones-szal, de hogy konkrétan elsétál a gonosz, tehát hogy ez is a film azt mondja, hogy a gonosz az mindig itt lesz, de hogy mindenki más az meg, hát igazságtalan az élet, tehát végül is ez is benne van a filmben, ez is egy ilyen üzenete, elképesztő film, tényleg végig egy ilyen feszült, neo-western, aki szereti jó filmeket, az nézze meg ezt, mert ez vagy nézze újra. Nézze újra, ez egyik legjobb. Oké. Te jössz? Hát még neked van egy megkerülhetetlen klasszikus, amiről beszélni kell. Én gyorsan beszélnék akkor még előtte, és akkor miután, nem mindegy, majd utána, amiután te beszélsz, utána átmegyünk majd egy kategóriával, nem? Én már bőven átmegyek, de... Hát mert még van ám egy hello. Mond. Vagy akkor beszélsz arról, és akkor én most kiadjom a ragyogásról. Ja, nem is jelöltem be. Na tessék. Szerintem azért arról beszéljünk. Annyit beszéltek már a ragyogásról, hogy de itt ugye nem mertem. Fontos azért beszélni a ragyogásról, mert ahogy itt mögöttem, és nem tudom, mennyire látszik, Stephen King, hát gyűlöli ezt az adaptációt, igen. És hát ugye ez egy Stanley Kubrick film, én imádom egyébként, tehát egy fantasztikus horrorfilm, de meg tudom érteni, miért utálja, de közben meg itt önmagában az a tény, hogy van egy alap, ami én azt hiszem nem olvastam ezt, én nem olvastam ezt sajnos, de hogy a Stephen King kultusz, vagy nem tudom, ilyen történetének is egy fontos mérföldköve a ragyogás, meg a Stanley Kubricknak és a horrornak is egy fontos mérföldköve, és utálja az eredeti alkotója ezt a filmet. Tehát az író utálja az adaptációját, és ezért ez egy megkerülhetetlen dolog szerintem, mert azért ez így ritkán van ennyire kimondva, ennyire durván, hogy ő mennyire gyűlöli ezt. Jó, de ahhoz valószínűleg Stephen Kingnek kell lenni, hogy valaki ilyet mondjon, mert biztos vagyok benne, hogy a filmművészet kontra irodalomban számtalanszor előfordult már, hogy az eredeti mű alkotója utálja az adaptációt. Tehát most nyilván nagy nyilvánosságot kap, hogy Stephen King, aki millió könyvet írt már, meg egy sikeres szerző, utálja a ragyogást. Hát, ez a kettő így összeér, akkor Hát igen, de hát ugye Stanley Kubrick és Stephen King, tehát két olyan emberről beszélünk, akik ilyen titánok a maguk szakmájában. Ez igaz. Ráadásul ugye mindössze 3 év telt el a mű elkészülte, és a film elkészítése között. Igen. Hát akkor, ha már a film, Jack Nicholson. Jack Nicholsonnak egy
az egyik legjobb, hanem a legjobb alakítása, pedig hát sok van neki jó, igen. De amit láttunk tőle. És most megint egy olyan filmről beszélünk, ami mérföldkő lett és hivatkozási pont. Ja, persze. Tehát azért a ragyogás az is a filmtörténet egyik legtöbbet idézett filmje. Annak kapcsán, hát csak ahol ilyen kulisszatitok, most, hogyha már ragyogás van, mindenki mindent tud. Ja, úgy. Hogy ugye a díszlet, ugye a hotel, a szép kilátás hotel, apropóját Amerikában adta egy tényleg létező hotel, de nem ott forgatták a filmet, hanem ugye Angliában forgatták, több helyszínen, és Angliában építettek fel egy díszlet hotelt tulajdonképpen, és ezek a hát a film nagy része ott játszódik gyakorlatilag, 90%-a a hotelben. Ez mind ott került forgatásra. Stanley Kubricknak a maximalizmusával természetesen, aki hát a végsőkig kifacsatta a színészét, ugye erről is már legendák keringenek, Shelley Duvall, ugye, akire a feleséget játsza, többszörösen kapott már agybajt a rendezőtől, ilyen perfekcionizmus, ugye, hogy 82-szer kell fölvenni egy jelenetet, hát meg addig, amíg tényleg bele nem éled magad, nem látom rajtad, hogy már oda vagy. Hát én úgy tudom, hogy ő maradandó sérüléseket, mentális sérüléseket is szerzett a forgatáson. Így van. Annyira nem vicces, de közben meg azért nyilván ez egy olyan dolog, ami hát hogy mondjam, ennyit nem ér semmilyen film, hogy most az ember mentálisan megsérüljön, és a mai világban el is elképzelhetette, hogy ez megtörténhet. Tehát, most már nem. Ugye ez 1980-ról hát beszélünk, ez tehát akkor ott még bőven megtörténhetett. Igen, hát itt ugye nekem is egy nagy kritikám a filmmel kapcsolatban, ami azt hiszem Stephen Kingnek is, hogy magában a főszereplő, akit ugye Jack Nicholson alakít, Jack Nicholson ábrázata az önmagában azt sugallja, hogy ez az ember nem normális. Tehát szegény Jack Nicholsonnak ilyen az ábrázata már tehát, hogy így szoktuk meg. Egy hétköznapi ember az író, ugye, a regényben, meg a filmben is, de hogy meglátod Jack Nicholsont, és tudod, hogy hát ez az ember, ez nem normális. Már amikor még normális, akkor se. És pont, hogy ez lenne a lényege az egésznek, hogy egy normális ember eljut egy ilyen pszichopata szintre a film végére, csak amikor már így külcsimbe azt gondolod, hogy ez már a pszichopata szintről indul, az így megtöri a karakternek az ívét. Hát ja. De nyilván Jack Nicholson zseniális. Így van, tehát ezzel ne vegyük el tőle azt a színészi játéknak a zsenialitását. Persze, igen. Mert a fizimiska az csak egy adottság. Igen. Jó, akkor ragyogás. Ragyogtunk. Témaváltásban vagyok. Igen, mondjad, ha van valami tudom, ötleted. Hogy most megyek tovább, mert itt most én nagyokat fogok ugrálni. Döbbenet, hogy itt már nagyon sok mindenről beszéltünk. Hoppá! De azért egy kicsit kanyarodjak vissza, mert hogyha emlékszel, meg ha a kedves nézők, hallgatók emlékeznek, akkor én általában a régebbi filmeket citáltam ide adaptációként, és akkor most egyet még hadd mondjak el, 1931-ből. Ez az M, egy város keresi a gyilkost, ez Fritz Lang műve. Én nagyon szeretem Fritz Langot egyébként, tehát szerintem zseniális filmrendező volt, és Thea von Harbu volt a forgatókönyv írója, az a Thea von Harbu, aki a Metropolisnak is. A Metropolisnak a könyv változatát írta. Tehát, hogy kialakult egy ilyen kapcsolat ő közöttük tulajdonképpen, és ugye megint csak oda tudok kiukadni, amit az előző adásban is már, hogy az adaptációs adásban mondtam, hogy 1931-ben vagyunk, amikor még bőven nem eszmélt föl Németország a vesztes világháborúból, de már ugye voltak olyan arra utaló jelek, hogy lesz itt még sajnos folytatás, és ez nagyon átjön a filmen. Tehát aki még nem látta ezt a filmet, egyrészt nézze meg, másrészt pedig ezen a szűrőn keresztül is próbálja egy kicsit értelmezni. Tehát, hogy az a letargia, az elborultság, az a negativizmus, ami akkor jellemezte a német társadalmat, az egy az egyben ott van a filmben. Mert ugye a történet szerint ugye van egy gyilkos, aki ráadásul a gyilkosok között is az egyik legnagyobb bűnt követel, hogy gyermekeket rabol el és öl meg, és őt gyakorlatilag annyira felbőszíti úgymond a lakosságot, hogy még maguk a bűnözők is a rendőrök mellé állnak, és kezdik el keresni úgymond az igazi gyilkos, fel akarják kutatni. Meg hát nyilván attól is félnek a bűnözők, hogy
hogyha ő előkerül, akkor nyilván ők is majd sárosak lesznek. Ja. De mindegy, az a lényeg. Külön érdekessége még a filmnek, hogy Peter Lorre született Löwenstein László. Tehát magyar származású színész a főszereplője, és van ugye egy nagyon ikonikus jelenet a filmben, amit szerintem, aki nem látta, még ő is látta, amikor a hátán ott van a betű. Hát ugye megjelölik tulajdonképpen, és így visszafordul a kamerába. Hátborzongató film egyébként, de Fritz Langnak az egyik remek műve, lehet ilyet mondani, 1931-ből, amikor még azért nagyon más filmek készültek, de vannak korszakos alkotások, és én ezt is odasorolom, amit meg kell nézni ahhoz, mondjuk, hogy megértsünk több akár most készülő filmet is. Nyilvánvalóan fekete-fehér, igen, Megnéma forró, így van, és azon kevés filmek egyike, ami az ilyen nagy, hogy mondják, ez a Rotten Tomatoes-nak a filmértékelőjén a 100%-ot megkapta. Wow. Ami az egy kevés film mutatám. Hát igen. Hát ez is olyan, hogy hiába ennyi éves, de hogy a mai napig igen, lassan 100 éves lesz, de... Nem mondom, hogy frissnek hat, de hogy ugyanúgy megnézheted, mint annak idején, tehát ugyanúgy elvisz, és tényleg azt látni belőle, hogy mennyi mindent inspirált. A mai napig mennyi minden inspiráció jön ebből, aztán tényleg itt vagyunk, hogy lassan 100 éves. Így van. Azon gondolkodtam, hogy lehet, hogy a jogok miatt, de hogy miért nem jut eszébe senkinek megfilmesíteni. Ja, hát lehet tehát, hogy valami biztos lehet, mert ez ilyen jog. Filmet, tehát szerintem magáért beszél. Jó, de jössz. Jó, hát... Témaváltás, ez az tuti. Jó, most így ugrálunk a témák között. Én rámennék most egy képregény adaptációra, ha jól tudom, nem beszéltünk a Walking Deadről. Nem, de most jelöltem én is magamnak, úgyhogy beszéljünk csak róla. Jó, hát én őszinte leszek, én már nagyon rég nem néztem Walking Dead-et, nem tudom, valahol elkaszáltam így az 5. évad környékén. Én az utolsóig jutottam, és abba vagyok benne, de már hosszú ideje benne ragadtam. Na, azt a mindenit. Nem tudom, ez hogy mondjam, sajnos a képregényt még nem olvastam, ez nekem ilyen bakancslistás, egy nagyon kedves ismerősöm olvasta, és nagyon szereti, és nagyon gyűlöli a sorozatot, és nem bír belőle egy percet sem nézni. És a képregényet sokkal, megint ezt a szót kell használni, egy mélyebb, egy sokkal emberibb, egy sokkal kegyetlenebb történetet mesél el, sokkal kegyetlenebbül. Ugye fekete-fehér a képregény, ez Robert Kirkmannek a képregénye, aki hát emellett ugye például az Invincible-t is írta, azt eltemítettük a legutóbbiban, ugye az is abból is készült most rajzfilm sorozata az Amazon Prime-ra, és az tényleg nagyon jó. De hogy a Walking Dead az így úgy érzem, hogy jókor jött, tehát ez a Peak TV-nek a kezdetén, a tévézés aranykorának a kezdetén jött, amikor ugye 2010, akkor indult nagyon sok ilyen nagy sorozat, tehát például a Breaking Bad akkor indult, pár évvel azelőtt indult a Doctor House, tehát akkor indultak ezek a Lost véget ér. Tehát ott volt egy ilyen, filmek, igen, ott volt egy ilyen fordulópont, és akkor ott indult ez a kicsit ilyen mozifilmes hatású tévésorozatozás, és a Walking Dead is ez ilyen volt, és ez még kábel tévére készült, ugye az EMC-re, és az volt a nagy szerencséje az elején, szerintem, bár pont az elejét nem szereti sok ember az első 2 évadot, de hogy nekem ott pont azt tetszett, hogy van egy Frank Darabont mögötte, aki bele is rokkant ebbe az egészbe, én úgy tudom, tehát ott volt valaki ilyen jogi perek, meg nem tudom mik vele kapcsolatban, vagy a stúdióval is vele nem, ott tényleg olyan háttér perelések voltak, hogy nem tudom, hogy ott mi az igaz. De a lényeg, hogy zombi sorozat, végül is egy klasszikus alapra épül, ugye felébred a főszereplő Rick Grimes, sheriff a kórházba, és akkor azt látja, hogy minden üres, és zombik vannak mindenhol, hát egy kicsit ilyen 28 nappal később hatása van ennek az első résznek, és akkor végtére is erről szól a sorozat, hogy ebben a világban aztán már az utolsó évadokban úgy tényleg ilyen Mad Max-szerűen ilyen táborok vannak, meg ilyen ott az van tárolva, azt kell megszerezni, a börtöntáborra, nem tudom, tehát hogy már ilyen tényleg ilyen
emelt világ lett, tehát nem ez a hiperrealista zombi sorozat, miközben úgy indult egy kicsit. Beemelt jó karakterszínészeket, tehát lásd ugye Norman Reedus, aki a 90-es éveknek, Daryl, igen, a 90-es éveknek volt egy nagy karakterszínésze, csak aztán eltűnt, és akkor ez élesztette újra fel. Most nagyon előjött meg. Hát ugye ő a Death Stranding nevű játéknak a nagy főszereplője, és hát azzal is egy kultuszt kapott, hogy ugye konkrétan ő szerepel abban a játékban. Úgyhogy igen, tehát sok-sok ember feltűnt, illetve John Bernthal is feltett a térképre ez a sorozat, ami azóta kb. Minden második filmben szerepel a John Bernthal. Az a legnagyobb baj szerintem ez a sorozattal, hogy nagyon ilyen szapponoperás, nagyon szegényesen van megírva, nagyon szegényesek a karakterek, nagyon ilyen ad-hoc, melodramatikus toposzokra épül, és egyszerűen annak idején ez úgy még oké volt, én úgy éreztem, tehát nézette magát a sorozat, tehát úgy voltam vele akkor, de tehát az 5. évadnál éreztem azt, hogy itt már elfogyott az ötlet, már nem tudom, hányadik showrunnernél tartott a sorozat, és így kapálóztak, és gyávaszar lett a sorozat. Egyszerűen ilyen barátok közszínvonal lett, tehát már a főgonosszal összehaverkodott az a csaj, akinek a barátját megölt. A Negannel. Igen, a Negannel, aki egyébként tök jó casting, a Jeffrey Dean Morgan, de hogy amúgy meg valahogy olyan tét nélkül lett az egész, és ilyen kabaré nekem, amit sajnál, azóta megélt, ugye nem tudom, szerintem egy 3 darab spin-off sorozatot biztos, ugye van egy Daryl sorozat, egy Rick Grimes sorozat, egy ilyen spin-off sorozat, a Fear the Walking Dead. Kinövése van. Ja. Úgyhogy nekem ez ilyen, hogy mondjam, jól indult, aztán így elvesztett. Egyetértek, egy kicsit divat lett egyébként nézni, és aztán meglavagolták. Igen. Én úgy fogalmaznék, hogy túlnőtt önmagán. Ja. Tehát én is azt mondom, hogy egy 4-5 évad az tök jó. Utána én is csak azért néztem, mert nem akartam befejezni. Tehát ilyen elméletek, hogy nem hagyok félbe dolgokat, mit tudom, minden jó van, oké, nézem. Aztán most ott a vége felé tartok, de még nem fejeztem be. Nem az elsők között van, amit be fogok fejezni egyébként. Minden esetre nagyon sok embernek sokat jelentett, az viszont biztos. Tehát, hogy a társadalmi hatásáról azért érdemes beszélni, mert most már ugye nagyon sok zombifilm is készül. Igen. Ugye azt mondtuk, hogy sok, nem is tudom, mire mondtuk az imént, hogy milyen filmek készülnek, de most nagyon sok zombifilm is készül, és azért ez még ott ezeknek az origójánál van ott, vagy bábáskodott ott tulajdonképpen is. És aztán hát sajnos elfajult, ha lehet ilyet mondani. Igen. Kár érte. Én azért azt gondolom, kár érte. Igen. Jó, akkor gyorsan pörgetem, erről beszéltem. Mi az, amit én ide citálnék, itt lesz az M, és akkor átugrottunk ugye most már Hát most már sok témát, lehet, hogy egy-két kategóriát nem érintünk, én már kinéztem magamnak a következőt, úgyhogy... Igen, a Walking Dead, jó, hogy mondtad, mert azt én is jelöltem, most már a színdaraboknál járok éppen. Abból nyugodtan mondhatsz valamit, ha szeretnél. De lehet, hogy kimarad. Ha nem, a játékadaptáció. Az Uncharted. Azt néztem ki én is éppen, hogy a játékadaptációkról beszéljünk, de akkor beszélj az Unchartedról. 2022 egy Ruben Fleischer, ő egy ilyen... Micsoda? A mester. Mester, ja. Filmes készítette el. Erről nem titokadáson kívül beszélgettünk annyit Ákossal, hogy én nem vagyok ugye gamer, tehát én nem játszok, de most már annyit beszélünk róla, már egyszer majd elvesztem ezt az üzességemet valószínűleg. Majd meghívjuk Enyedi Ildikót, aki ugye nagy gamer, és együtt elülünk. Jó, oké, benne vagyok. Tehát én úgy nézek ilyen filmeket, hogy semmiféle előélete nincs az életemben, tehát nem játszottam vele, és az Uncharted nekem egy felhőtlenül jó szórakozás volt. Ugye 2022-ről beszélünk, amikor már nagyon elült a Karib-tenger kalózai, és ugye ez volt az a film, amire azt mondták, hogy egy kicsit ilyen Karib-tenger kalózai pótlék, mert hogy egy ilyen kincskeresős, meg világ, meg hát inkább Indiana Jones exotikus, meg Indiana Jones, minden, hogy ezt a világot lovagolja meg, és hogy oda helyezés. Azt nyilván arról most nem tudok nyilatkozni, hogy mennyire, bár úgy hallottam, hogy annyira nem hű a játékhoz, de azért mégis hozott egy Tom Hollandet, egy Mark Wahlberget,
összeresztett, úgymond. Pont ez a probléma a folytatással kapcsolatban, hogy azért nem tudja, mert tervezik már mióta, de még legalább 2-3 év szerintem, mire ebből lesz. Mert azért nagy siker volt világszerte, tehát csinálnának belőle folytatást, tehát annyit megér, hogy folytatás készüljön belőle, csak most Tom Holland meg a Mark Wahlberg is, vagy hát inkább Tom Holland nagyon elfoglalt más opuszokkal, aminek az eredményeit majd jövőre fogjuk látni. Igen, konkrétan. És ezért csúszik. Ugye, te többet fogsz tudni mesélni arról, hogy miről is szól a történet eredetileg, tehát inkább ezt szerintem te mondd el. Én annyit még, hogy a film, ha jól tudom, akkor az inkább egy ilyen előzmény történet. Igen. A játékhoz kapcsolódóan. Tehát ebből is, ez is azt sugallja nekem, hogy ők több projektre, több filmre készültek, vagy készülnek az Uncharted kapcsán. Igen. Abszolút. Így van. Én annyi problémám van ezzel a filmmel, nagyon sokáig készült, ezt tegyük hozzá, nagyon sokáig. Hát ennek betette a Covid is. Igen, de nem úgy értem, hanem az előkészületek azok már kb. 2011 óta kezdődtek, és akkor még David O. Russell is úgy volt, hogy ő csinálja, és ő elő is készítette ezt a filmet, David O. Russell, tehát és akkor még Robert De Niro volt benne, ha jól tudom, meg akkor Mark Wahlberg volt még a Nathan, és a Robert De Niro lett volna a Sully, vagy valami ilyesmi volt a történet, ami sokkal jobban illik a filmhez, vagy a játékhoz, mivel ahogy te is mondtad, ez egy előzmény történet szerűség, mert a játékban ott igazából egy ilyen 30-as, később már ilyen 40-es Nathan Drake-et követünk, aki egy ilyen Indiana Jones csibészségével kalandokba vesz részt, kutatja a kincseket, de igazából ő ugye egy ilyen kis pitiáner tolvaj, tehát hogy ő neki azért kevésbé neves céljai vannak, bár nyilván ez is megváltozik a történet során, viszont ez a fajta ilyen csibészség, ez jellemző a történetmesélésre is, a folyamatos adok-kapok, amit ugye a film megőrzött, ugye Mark Wahlberggel, azért ugye Sullyt alakítja, ott megvan ez az adok-kapok, ami a játékban is megvan a Sully és a Nate között, de hogy valahogy ugye a quintessenciáját hiányoltam ebből a filmből, a játék quintessenciáját, ami ez a játékosság, tehát ez a játékos történetmesélés. Azt tudnám hasonlítani, hogy Steven Spielberg például elmesélte az Indiana Jones-t, hogy abban is van egy ilyen játékosság, tehát ilyen lazaság. És az Uncharted filmben inkább azt éreztem, hogy ez a nagyon ipari, akkor csináljunk ide egy ilyen akciójelenetet, akkor ez legyen benne ez a toposz, ez a kalandfilm toposz, és ezt a játékot sokkal autentikusabban csinált, sokkal emberibbek a konfliktusok, az egymáshoz fűződő viszonyok a karaktereknek. Valódi emberi drámákat látunk, de nem úgy, hogy ilyen nagy emberi drámák, hanem hogy megy az akció, és az akción keresztül vannak ezek elmesélve, és az akciójátek is a játékban azok ilyen nagyon immerzívek, ilyen nagyon tehát akkora innováció volt ez annak idején a PlayStation, ugye ez egy PlayStation játék a PlayStation-nél, hogy így irányítod a karaktert, és leköveti a kamera így vágatlanul, ahogy ugrálsz, és így tehát ez egy olyan látásmódú rendező kellett volna, aki sokkal nagyobb ívbe gondolkodik, mint a nagy mester, Ruben Fleischer, tehát én mindig azt szerettem volna, hogy Verbinski csinálja. Gore Verbinski, aki a Karib-tenger kalózai trilógiát csinálja, az ő játékossága illet volna ez az egészhez. Megmondom, amit mondtam is már neked, ez bárkinek, aki nem játszott soha, szerintem az Uncharted az mindenkinek való, tehát aki szereti a filmeket, az tegyen vele egy próbát, mert az a 4 játék plusz ugye a DLC, az egy olyan élményt kínál, ami felér egy filmmel, és hát egy ilyen akciókaland. Ez még előttem van. Ja. Na, fogy az időnk nekem. Miről beszélünk? Hát akkor még egyet bedob. Nekem a Fallout meg a Westworld van még. Jó. Oké. Bejelölve, meg a Willow, meg mit tudom, tehát én még többet bejelöltem, de akkor melyik legyen? A Falloutot én nagyon szeretem. Jó, beszéljünk, vagy beszélj arról. Jó, akkor beszéljen a Falloutról, ami
ami egy egészen friss, 24-es talán, az első évad. Ja. És jön a... 23-as, nem? De mindegy. Már 2 év. De jön a folytatás, nem sokára. Itt lesz a második évad Fallout kapcsán, hál' Istennek. De azt tudni kell, hogy ugye ez Jonathan Nolan és Lisa Joy kreatorkodása, akit azért a Nolan, ugye ott van mögötted a tesó, a Christian Nolan. Igen. Christopher Nolan. Christian Nolan. Bocsánat. Christopher Nolan. Tehát, hogy ők ugye szimbiózisban készítettek nagyon sok filmet, de most már a saját stúdiója, a saját produkciós cégén keresztül dolgozik a Nolan tesó, Jonathan, Lisa Joy-jal, mint kreatív vezetők, Amazon Prime-os volt a Fallout. Ugye ez egy ilyen apokaliptikus, posztnukleáris világban játszódik, amikor az emberek már föld alatt kell, hogy éljenek, mert nem lehet fölmenni, mert mindenféle mérgező anyagoknak vannak kitéve, tehát gyakorlatilag magát a világot, vagy hát a földet azt ilyen pár nap alatt elintézték, és az emberek mind a korábban létrehozott föld alatti kis világba kellett, hogy visszahúzódjanak. Ez adja a keretét a történetnek, és akkor ebből indul el tulajdonképpen indulnak el az izgalmak, mert hogy akkor meg kell keresni az apát, meg van egy más, tehát több szálon fut a történet, több karaktert mozgat, akiknek a sorsa nyilvánvalóan majd egyszer csak egybefonódik, és akkor egymás ellen vannak, de aztán összefognak, tehát egy csomó ilyen toposzt, ilyen klasszikus dolgot használ, de valahogy az egésznek a világa az úgy engem megfogott, mert sok ilyen film készül, sorozat, ugye ez is játékadaptáció, de nekem valahogy ez így beszippantott. Nekem tetszett. Van finom humorra van egyébként a sorozatnak, ami külön érdekesség, mert maga a történet az nem feltételezi azt, de főleg a női karakteren keresztül, ugye Ella Purner játsza a Lucy-t, ő hoz nagyon sok ilyen érdekességet, ilyen humorszálat. Walter Goggins, ő a nagy karakterszínész. A Cooper, igen, ő nagy karakterszínész, akit most ugye láthattunk a Fehér Lótuszban is, az utolsó évadában. Ja, tényleg. Meg is lepődtem, mert hogy teljesen mással azonosítottam őt eddig. Vagy Aaron Morton, aki meg a Maximus játsza. Na mindegy, szóval ezek mind azok a karakterek, akikről meséltem az elején, hogy ilyen külön szálon indul a történetünk, mindenki mást akar, de aztán végül mégis lesz egy közös cél, és akkor úgy afelé tart a történet. Nagyon jól megágyaz a második évadnak, cliffhangerrel ér véget, aztán remélhetőleg idei év végén meg majd láthatjuk a folytatását. Ennek se láttam a videójáték változatát nyilván. Aha. Ugyanazt tudom elmondani, mint eddig, de ha jól tudom, az 97-es. Az első. És tehát a játék. Igen, az első, aztán utána rengeteg Fallout van, igen. Folytatások. És hát ugye nagy kultusza van ennek szintén a Fallout sorozatnak, mármint a videójáték sorozatnak, és én se játszottam sajnos a játékkal. Ez a fajta játék, ami nem nekem való. Tehát ez ilyen, ilyen RPG, de hogy így időmilliómosnak kell lenni ahhoz, hogy ugye... Sok a karakter. Sok a karakter, meg hát ugye nagy a világ, tényleg ez ilyen teljesen felépített lore rendszere van az egésznek, és nagyon... Tudom, hogy nagyon ki van találva, meg hát nyilván olyan stíluson a játéknak, és amit szépen átvette a sorozat, amit te is említettél, hogy ilyen finom humor, ilyen szatirikus elemekkel, tehát ez nagyon-nagyon jól érvényesül. Sorozatot se láttam még, de meg szeretném nézni. Lehet, hogy most még meg fogom nézni így a második évad előtt. Én kicsit attól félek a Falloutnál is, hogy nem fogják tudni abba hagyni, és ez lesz a veszte. Főleg az én sikeres játékoknál ez benne van. Hát igen, mert ahogy említettem, tehát nagyon nagy világ, és nagyon nagy a forrás, amiből meríthetnek, és hát igen. Jó, elfogy az időnk. Igen, elfogy az időnk, lassan. De hát te még, ha gondolod, ide citálhatsz egy utolsót. Egy darabot ide citálnék, ami egy érdekes adaptáció, és akkor zárjuk ezzel szerintem, és szerintem ezt te is láttad, én nagyon szeretem ezt a filmet, ez 2023-as, ez a Dungeons and Dragons betyárbecsület. Így van, láttam, és tetszett. Na, helyes. Jonathan Goldstein és John Francis Daley-nek a filmje, őket én nagyon tudom szeretni, ezt a rendező és író párost, ők csináltak például az Éjszakai Játék című vígjátékot, Game Night,
nem tudom, az megvan-e, a Jason Bateman, Rachel McAdams társasjátékoznak, és igazából aztán kiderül, hogy elrabolják a tesóját, és fantasztikus játék, ahol a képi világ is egyszerűen izgalmas, és ők most megcsinálták a Dungeons & Dragons jó adaptációját, mert ugye volt egy adaptáció már 2001-ben Jeremy Irons-szel, az nem tudom, ha láttatok rossz filmet, akkor azt nézzétek meg, mert nem láttatok még semmit. ez egy pusztulat. De 2023-ban úgy gondolták, hogy akkor kiadnak egy Dungeons & Dragons filmet, és nagyon óckodott tőle mindenki, hogy ez most mi lesz, mert hát ugye a Dungeons & Dragons azért egy érdekes adaptáció, mert ez egy szerepjáték, az egy kvázi egy, úgy is mondhatnánk, hogy egy társasjátékot, vagy egy ilyen, hogy mondják ezt, ilyen roleplay társasjátékot adaptálnak, és hát ezt hogy adaptálják? Tehát egy ilyen szerepjátékot, és ráadásul egy ilyen 70-es évekre visszamenő. És ugye 80-as évek volt ennek a szerepjátékozásnak nagy... A reneszánsza. Nem is a reneszánsza, hanem hát aranykora. Meg itthon volt a mágus, hogy hívták ezt a... Na mindegy. Talán. Úgy hívták ennek a szerepjátékok akkor mentek, igen. Abszolút, igen. És hát 2025 vagy 23-ban hogyan tudják ezt adaptálni, és milyen jól. Tehát ez is, tehát ugyanaz, mint az Uncharted, hogy fogtak egy olyan műfajt, ami már nem létezik mostanában a mozikba, a kalandfilmet, arra ráhúztak egy ilyen különböző archetipus karaktereket, mert hát mitől működik egy szerepjáték, hogy archetipikus karakterek vannak, mindenkinek megvan a maga szerepe, és ettől működik ez a film, hogy mindenkinek tisztán látszódik az, hogy mi a szkije, milyen szerepe van, ki ebben a filmben, és a film önazonos, humorral kezeli mindezt, nagyon jól meg van írva az, hogy tehát olyan emberek csinálták ezt, akik játszottak már szerepjátékkal, és szeretik a szerepjátékozást, és ez átjön belőle minden egyes képkockájából, minden karakter úgy működik, ahogy ezek az archetipikus karakterek működnek. Nagyon jó a casting, Chris Pine, Hugh Grant, Michelle Rodriguez, tök jó ebben a filmben, és igazából tényleg csak arról van szó, hogy egy csapat oldal összefog, és végülis megmentik a világot, és ez a film, és baromi jól működik, pedig, ahogy még egyszer ismétlem, ez egy szerepjáték, adaptáció, és lásd, amikor hozzáértő emberek nyúlnak egy olyan dologhoz, ami lehetetlen megfilmesítésre, akkor látszik, hogy ez működik. Így van. Akkor legyen ez a végszó. Így van. Nem is szaporítom tovább a szót. Köszönjük szépen, hogy velünk vagytok továbbra is. Tehát most az adaptációk témáját befejeztük. Bár lenne még rengeteg passaméta. Így van, de nem. Akkor most ezt befejezzük, elengedjük. Továbbra is kövessetek minket, meg lájkoljatok, meg iratkozzatok fel. Ott vagyunk a sok-sok felületen most már. Vasnyugodt Filmművészeti Podcast. Köszönöm. És még, amit mindig elfelejtünk mondani, és mindig elfelejtem mondani, hogy mondjad, hogy kommenteljetek, mert az segíti az algoritmust, úgyhogy írjátok, hogy első, hogy nem tudom. Így van. De jobban örülnék nyilván, ha az adáshoz szólnátok hozzá, mert az nekünk segítség is, és tök jól látni, hogyha esetleg van még nektek is gondolatotok a témához, hogy szerintetek mi a legjobb adaptáció ezekben a kategóriákban például. Szuper, akkor legyen így. Köszönjük szépen. Sziasztok! Sziasztok!